Sziasztok! Ismételten egy alkoholtartalmú italt készítek, ezért a videó megnézését 18 éven aluliaknak nem ajánlom. Most bodzalikört szeretnék készíteni, meg ki akarom maxolni a bodza szezont, és tavaly bemutattam, hogyan csinálok bodzaszörpöt, nemrégiben bemutattam, hogyan csinálok bodzapezsgőt, most pedig rátérünk talán a legegyszerűbb folyamatra, a bodzalikör készítésére. Ehhez nem kell más, mint rengeteg bodzavirág, 15-20 fej bodzavirágot kell ezt felhasználni, minél több, minél nagyobb, annál ízletesebb, finomabb lesz a bodza likőrünk. Javaslom mindenkinek, hogy ha tudja, akkor otthon nevelt bodzából, bodza bokorról szedjen bodzavirágot, de ha erre nincs lehetőség, akkor nagyon körültekintően szedjetek út mellől, vagy olyan helyről, ahol nem ismeritek a környezetet, mert a földművelők nem kevés vegyszert szórnak ki mostanában a földekre, különböző gombás fertőzések megelőzéseképpen. Szóval csak óvatosan az ismeretlen helyről származó bodzavirággal. Első lépés akkor, hogy szerezzünk bodzavirágot. Én a kertemből szereztem bodzavirágot, és látjátok, hogy nagyon-nagyon szép bodzavirág fejem van. Látjátok, hogyha kicsit így megrázom, akkor még hullik is belőle a virágmag. Viszont nem szeretném, hogy kesernyés ízű legyen, ezért ezt a zöldes részt, ezt le kell vágni, amennyire lehet, és én egyből bele a befőttes üvegbe. Ez nem lesz olyan sok bodzalikör, ez körülbelül egy olyan 7-8 deci maximum, és emiatt a virág miatt, a virágok tömege miatt mondtam azt, hogy kellene egy nagyobb üveg. Nagyon figyeljünk arra, hogy se levél, se szár, a lehető legkevesebb szár kerüljön bele. Kevésbé ízessé tudja tenni a bodza likőrünket. És természetesen bogarak se legyenek benne. Ennyi bodzavirágot szedtem össze. Második lépésként bio citromnak, vagy kezeletlen citromnak a héját, azt nagyon-nagyon óvatosan le kell vágni, hogy a lehető legkevesebb ez a fehér rész kerüljön bele a likőrbe, mert ettől kesernyés ízű lenne a likőrünk, az meg annyira nem jó. Ezt az egész citromnak a héját így bele fogom rakni, és utána még belepréselek egy citromnak a felét, belepréselem ide a likőrünkbe. Magát a citromot azt nem dobom bele. Az utolsó hozzávaló az egy jófajta vodka. Azt rakjunk bele, fél liter, nem kell több, ehhez a mennyiséghez fél liter kell. Ahogy mondtam, ez nem lesz olyan nagyon-nagyon sok alkohol, mert a vodkán kívül még lesz egyéb ízesítés is benne, méghozzá víz, méghozzá cukrozott víz, azaz cukorszirup, hogy igazi likőr jellege meglegyen. A vodkánál, hát igazából szerintem egy jó minőségű vodkát választatok, aminek természetesen nincs semmilyen íze, és akkor nagyon-nagyon finom likőrt tudtok inni. Tetejére rakunk folpakot, vagy rendes befőttes üveg tetőt. Én most nem találtam meg a befőttes üvegnek a tetejét, ezért most folpakot raktam rá, és most várunk vele 2-3 napig. Néha-néha naponta egyszer kicsit összerázzuk, és ezzel a módszerrel hagyjuk, hogy az ízek kioldódjanak teljes egészében bele a benne lévő alkoholba, és 2-3 nap múlva visszajövünk, és mutatom, hogy hogyan kell tovább folytatni. 3-4 napot ázott a vodka a citromhéj és bodza keverékbe, naponta egyszer-kétszer összekevertem, semmi extra, és most elérkeztünk a végső fázishoz. Csináljunk belőle tényleg egy likőrt, és ehhez én 300 g kristálycukrot összekevertem 300 ml vízzel, felforraltam, visszahűtöttem, és most összefogjuk ezt először leszűrjük, és összekeverjük a vízzel. Simán először leszűröm ezzel a viszonylag sűrű szövésű műanyag szűrőn. Kinyomok belőle minden egyes alkohol cseppet, igyekszek kinyomni belőle. Amúgy utána ez ugyanúgy mehet a kompoztba. Lesz egy-két boldog perce néhány gilisztának. Megpróbálom egy kávéfil még tovább szűröm ezt a
sárgás lötyit, amit vodkás gyümölcsíznek is nevezhetünk. Látjátok, nagyon szépen folyik bele az üvegbe. Kis türelemmel szép lassan át tudjuk fejteni. Az a jó, hogyha minél tisztább folyadékot sikerül ide az üvegbe becsempészni, mert annál kellemesebb lesz a látványa, és talán annál finomabb is. Nem kell kapkodni, ez egy szép, lassú folyamat. Elkészült, átfejtettem, elhasználtam olyan 4-5-6, nem tudom, elég sok kávéfiltert, de elkészült. Most pedig a mostanra lehűlt cukros szirupot beletöltöm. Teljesen jó, majdnem teljesen tele lett. Így lezárom, és most elkövetkezendő 1,5-2 hétbe hűvös, száraz helyen, félárnyékos helyen tartom, azaz a spájzba. Addigra az ízek tökéletesen összeírnek, néha egy ilyen kis forgatást azért teszek vele, és utána 2 hét múlva, 1,5-2 hét múlva fogyasztásra alkalmas, és hát mondanám, hogy korlátlan ideig eltartható, de szerintem, ha megkóstoljátok, nem nagyon sokáig fog ez a spájzba pihenni. Leginkább különböző rendezvények, események kiemelt fontosságú szereplőjévé tud válni ez a Bodza likőr. Szerintem próbáljátok ki, mindenkinek csak javasolni tudom, nem valami nagyon-nagyon bonyolult eljárás, kicsit időigényes, mert a pihentetéssel együtt is azért körülbelül 4-5 nap, de munkaigénye meg maximum 1 óra. És akkor lesz egy ilyen gyönyörű 1 literes kis boczalikőrötök. Mindenkinek jó kertészkedést, jó boczalikőrkészítést, jó egészséget, sziasztok!